Sziasztok! Ma ezt a kést fogom élezni. Itt el kell venni egy picit a kés hátuljából, illetve itt van benne egy pici hiba, azt ki kell javítani. El kell vékonyítani a kést, mert vastag az élszalagnál, és utána kap egy új élszalagot. Most a kés vékonyítását kezdem meg köszörűkövön. A kést folyamatosan mozgásban tartom. Előzőleg az alakját már kijavítottam, csak az lemaradt a videófelvételről, de más késélezős videóimnál láthatjátok, hogy kell köszörűkövön kijavítani. Amikor szükséges, akkor a kést vízbe mártom, hűtöm. És mindjárt a köszörűkövön végzünk is. Utána szalagcsiszoló gépnél egy 60-as szalag segítségével folytatom a késnek az elvékonyítását. Na, az útba volt. Ilyenkor is folyamatosan mozgásban tartom a kést. Ilyenkor ugye a késnek nem a teljes lapját, hanem a kés elejét vékonyítom el. Amint láthattátok, hűtöm is a kést közben. Amikor szükséges, ezt nyilván érzi az ember, mivel ugye folyamatosan ellenőrzöm, két ujjamat végighúzva a késen, és olyankor érzem, ha már nagyon melegedne a kés. Ugye tudni kell, hogy ilyenkor a kés felmelegedésé ellen van, hogy a szalagcsiszológép alacsony fordulatszámon megy, illetve hát, hogy gyors mozdulatokkal végzem a késnek az elvékonyítását. Amikor az ujjaimat végighúzom a kés pengéjén, akkor még érzem, hogy hol kell belőle elcsiszolni, anyagot elvenni. Ismét hűtöttem a kést. Itt a szalagcsiszolón feljebb finomabb csiszolást tudok végrehajtani, lejjebb pedig úgymond keményebbet. A 60-as szalagot egy 120-as szalagra cserélem, és ezzel is folytatom a késnek az elvékonyítását. Itt igazából már jelentős anyagleválasztás nem történik. Itt a finomabb szalaggal egy szebb felületet kap a kés. Ugye a kés hegye felé haladva fokozott óvatossággal csiszolunk, és egy picit úgymond meg elemelem a kést, ahogy húzom a szalagtól. Ismét ütöttem a kést. A kés pengének a hátától az élszalagig folyamatosan szépen kell, hogy elvékonyodjon. Ezután egy rosszalag segítségével úgymond szárra húzom a kés lapját. Itt egy szép mat felületet kap a kés. Nem kell nagyon rányomni,
a szalagra ilyenkor a kést. Ezután megfordítom a revolverfejet, hogy egy úgynevezett lengő szalagot kapjak, és itt megkezdem az élszalagnak a kialakítását. Itt ugye az a cél, hogy a kés teljes hosszán kijöjjön az élsorja. Itt ez az első olyan videóm, ahol megpróbálok ráközelíteni, még nem tudom, hogy milyen eredménnyel fog járni, hogy látszódjon, ahogy kijön az élsorja. Itt 17 fokban tartom a kést a szalaghoz. Na most van a ráközelítés. Picit talán látszódik, ahogy kijön az élsorja. Ez általában egy 4 és 10 húzás között szokott lenni. Ez sok mindentől függ, mennyire, hogy van elvékonyítva a kés, milyen anyaga van a késnek, mennyire kopott vagy nem kopottabb a szalag, de általában az a 4 és 10 húzás, ami kihozza az élsorjánkat. Itt már váltottam egy finomabb szemcseméretű szalagra, egy 400-as szalag van a gépen. Ezzel igazából a már kialakult élszalagunkat egy finomabb élszalagra cseréljük, tehát a durvább élsorjákat finomabb élsorják váltják fel. Itt ugyanabban a szögben tartom a kést. Ezután megkezdem a sorjáknak az eltávolítását. Itt a sorják nagy része egy rosszalaggal eltávolításra kerül. Nem kell rányomni a kést, szinte csak érintőlegesen dolgozok a szalagon. És a rosszalag után egy bőrszalag segítségével, ami be van kenve zöld pasztával, elvégzem a végleges sorja eltávolítást. Ha tetszett a videóm, iratkozzatok fel YouTube csatornámra, hogy ne maradjatok le további késélezős tartalmaimról sem.